Mindenek előtt köszönöm szépen a szíves meghívást, szép jó estét kívánok mindenkinek, kicsiknek és nagyoknak. Én vagyok az énekmondó, elkezdem a dolgomat. Jártam én már száz határon, hegyen, völgyön, szerteszés, amit láttam, eldaloltam, messze vittem a hírét. Így kerültem én most Kentek elejébe, ide a világnak a kellős közepébe. És ha valaki ezt nem tudja, hogy ez így van, hogy ez itt a világ kellős közepe, na, mindjárt megmutatom a legpontosabb GPS-t. Ennél pontosabb GPS nincs. Ez a magyar nép lelke. Szerzője ismeretlen, de így szól a mai napig is. Ha szíroly szép ez a világ, mert a szívem Magyarország, nincs a földnek még ihona, itt a világ minden java. Ha ellenség lép ellene, bátran megyek szembe véle, éles a magyar vágása, mert a haza katonája. Magyarország édes hazám, itt nevelt fel édesanyám, ez az Isten bokrétája, boldog asszony, szép országa. Hát erre kell vigyázni, de nagyon, aki érti a nyelvemet. Mert ezt a nyelvet rajtunk kívül senki sem érti a világon. Ez egy olyan nyelv, ami messziről jött. Hogy honnan? Onnan, pöntről. Még nagyon messziről. Majd mire vége van ennek a műsornak, mindenki tisztában lesz végre. Mert én ezt megtanultam, és hiszem, s vallom, s hirdetem, hogy miért van így. Ez a hely valahogy egy, nem akármi, ez Tündéri Ilona aranykertje. Ezt honnan tudom? Mesékből. Mesékből tudom, mert a mi igaz hitünket a mesékbe számízték. Á, az mese. Ne. Rend van benne. Igazi rend. Rend. Én most a vitézi rend tagja lettem. Az vagyok, mert megtiszteltek véle. A munkásságom alapján nem örökölhető ez a cím, mint amúgy ez a cím örökölhető, mert annak idején Vitéz nagybányai Horthy Miklós alapította ezt a rendet, mert azok, akik az első világháborúban életüket és vérüket adták a hazáért, ki kellett valahogy tüntetni. Ő nem volt király, és alapított egy rendet, és földeket adott azoknak a családoknak, akik feláldozták vérüket az embertársaikért. Innen indul a vitézi rend. És mi a hitvallása? Hiszek egy Istenben, hiszek egy hazában, hiszek isteni örök igazságban, hiszek Magyarország feltámadásában. Én ezt hiszem, sőt, próbálom e szerint élni, hogy hogyan terjesztem a dalokat. A dalokat, mert kérem szépen, kultúra nélkül nem lehet élni, és ha a kultúra útban van, vagy lecserélik, akkor eltűnik a nemzet. Eltűnik. Mert miből vagyunk? Két nem, fiú meg lány, férfi nő, igent mond. Megemelkedik a hőmérséklet, egymásba szeret, és megszületik a harmadik, amikor a test, a lélek beleköltözik a testbe, megemelkedett hőmérsékletben, szerelemben, ebben az elemben, és így születik meg a csoda, a kicsoda. Az az ember a kicsoda, mert minden egyes ember, aki erre a földre született, csoda. Nincs még egy nyelv a földön, aki annyira tiszteli a másikat, hogy csodának tartja. Kicsoda vagy? Csak a magyar nyelv. Hát én ezt hirdetem, és vigyázok rá. Hogyan? Nagyon egyszerűen. Az én ékemmel, az énekemmel. Mert az ének, a hang az egy jel. A csendben benne van az összes. Csak nem szó.
Ha kiválasztok belőle egyet, akkor megosztja a csendet, arányt hoz létre, harmonikus arányt, és akkor hát, ha ennek a lelke megnyugszik, vagy jól érzi magát. Legyen kedvel mindig dalolni, hú, a gonddal mit sem törődnék. Mint a madár, ki az égen száll, dallal köszönt téged régen szál, tovostál. Én idámon nincs se semmi baj, akkor lesz, ha nem szól majd a dal. Adni száll az ég kis madár alól, téged egy szép leáj régen vár valahol. Hanna, rá, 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 húvalgondal, mit sem törődnék. Mint a madár, ki az égen jár, dallal köszönt téged, vígan szálltom aztán. Ne, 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 hé! Én idámon nincs semmi baj, akkor lesz, ha nem szól majd a dal. Addig száll az ének kis madárdalhoz, téged ez szép leáll régen már valahol. Lá-li-lá-li-dám, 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 lá-li-lá-li-dám. Köszönöm szépen! Nagyon egyszerű a dolog, nagyon-nagyon egyszerű. Annak idején megnőtt a hajam, azóta se voltam forrásznál, csak kihullott, mert a Beatles megalakult, és énekelgettek. Hát mi is elkezdtünk énekelgetni. Ezt a Beatles-től tanultam. Fényképről, a újságból. Ez meg a Rolling Stones-tól. Ezt a harmadikat meg valami havertól kint a Halászbástyán. Kettő, tebből, vissza. Na, ebből már lehet csinálni. Dalt vannak majd. Zeneszerzők szerzik a zenét, innen is egy kicsit, onnan is egy kicsit. Összeteszik. Mi is így csináltuk. Harmadik általános iskolai könyvben volt egy dalocska, hogy hogyha mányász mélybe száll, lennom tárna mélye vár. Hatalmas gondolat. Átírtam a szövegét, mit csinálja az ember 20 éves korában. Ez lett belőle. Hogyha tőlem messze jársz, az én szívem mindig fáj. Miért nem maradsz mellettem, hogy ne fájjon a szívem. Ó, ne, ne menj el, maradj mindig mellettem. Mindig mellettem. Ó, ne, ne menj el, maradj mindig mellettem. Ó, ne, ne menj el, maradj mindig mellettem. Ez volt a legelső Tócsvai dal annak idején, 50 évvel ezelőtt. Akkor nyertük meg, Léla, ki mit tudott, és kitalálták ránk a kategóriát, hogy mi játszunk a folk beatet. Mondom, mit játszunk? Megtudtam, hogy azt fogalmam se volt, az biztos, hogy nem politizáltunk, mert akkoriban mindenki pöllöbbítet játszott. Na most megkérdezte egy rádióriporter, hogy szereti ön Bartókot? Mondom, hogy jövök én ehhez, hogy én erről? Hát ne szabadkozzon maga, ugyanazt a magyar népdal dolgozta fel a Ne menj el című számában, amit Bartók Béla az egyik vonós négyesében. Még a hang nem is egyezett, lejátszották egymás után.
Na hát, ha ez így van, akkor nézzünk utána, hogy mi ez a folk. És akkor elkezdtünk vele foglalkozni. Voltak, akik segítettek, voltak, akik úgy kitették a lábukat. A szokás ebben a vidékben. Hajjaj! Nem éppen a segítség az, ami ránk nagyon jellemző, hanem mintha a magyarnak lenne az ellensége. Így aztán egy szerb ember például segített. Bújcsisi Hamérnak hívták. Ajjaj, két konyak között sokkal jobban lehetett tőle tanulni zeneelméletet, meg mindent az égvilágon, mint bárhovelyik iskolában. Ilyen dalt például, hogy... Szóval szerb ember volt, és nagyon vidám ember volt. Tanított mindenre, megtanított az elméletekre, aztán gyakorlatban dalocskákat kölcsönvettük tőle, betettük a tánczenei koktélba, senki nem vette észre, hogy szerb népzene szól a tánczenei koktélba. Felhő, felhő, sötét felhő, kiszakadt a felhő. Felhő, felhő, eső felhő, megkerett a felhő. Jaj, négyen bőrigázom, itt a szivatar. Jaj, négyen bőrigázom, nál el hamar. La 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 la. Szélben térni kézben, vacognom kell éppen. Házom, fázom, jó, megázom, vizes már a trinket. Jaj, régen bőrigázom, itt a szivatal. Jaj, régen bőrigázom, le már elhamar. La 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 la. Hát énekeltünk, percekről kezdve nagyon gyorsan meg kellett szokni azt, hogy forognak utánunk az utcán, mert az a gép, az a televízió, a televízióba bekerül az ember, akkor utána érdekesen néznek a bódba az emberre. Pedig nem változott, nem nőttünk meg, nem lett más színű a hajunk, de egy érdekes dolog az úgynevezett népszerűség. Ezt meg kell tanulni. Meg kell tanulni, és kell tudni viselni. Viselni. Igen, aztán rájön az ember, hogy valami dolog van. Ha ebbe beszél az ember sok ember előtt, akkor felelőssége van, hogy mit mond. Jöttek ám. Ugye nem beszélsz sokat. Két szám között. Hogy de hát, már mondjuk a dalcímet, csak annyit, hogy mondjátok be. Nem, hát én emiatt hívom magamat énekmondónak. Tinódi, Lanzos, Sebestyén, meg a többiek, és vitték a hírt egyik helyről a másikra. Mondták szemtől szembe az embereknek a világ történését. Mert a mi nyelvünkön úgy van, tört én elem. Tört, nem egész, tört én elem. Csak egy részlet. Részlet a valóban. Én meg a magyarnak, a magyarnak magyaráz. Megtanultam Kiss Dénes költőtől, aki a világ összes nyelvével, nem összesen, de 40-nel legalább összehasonlította a magyar nyelvet. A magyar magyarnak magyaráz, ezt lefordítja bármilyen nyelvre, és akarja mondani egy külföldinek, úgy néz rá az emberre a külföldi, hogy mit akarsz ezzel mondani? De a magyarnak mondom, akkor húzza pián magát. Mert nincs még egy nép a Földön, aki a tudás átadásának igéjét magyarázni a saját népének nevével jelöli. Nem létezik a Földön. Nincs. Magyarázat csak egy van. A magyarnak lehet magyarázni, és nem magyarkodni. Olyan nincs. Egy francia magyarkodhat. Egy magyar az nem tud magyarkodni, az csak magyar. És hogy mi ez, hogy magyar? És elkezdtem vele foglalkozni. Rám rakódott, jó. Aztán elkerül az ember még szebb vidékekre, föl egészen az égig. Sosem jártam Erdély országban. Aztán egy alkalommal 74-ben, szeptemberben kijutottam oda.
egy fotós barátom és fönn, egy esztenában, egy pici kis kalibában, ott aludva, hajnalban megláttam azt a hajnalt, amit sosem láttam addig. Szeptember 8-án. Nem tudtam én, Szűz Mária születése van. Kisasszony napja, fogalmam se volt róla. Azt se tudtam, hogy sumérul az a szó, hogy pirkan, az annyit jelent, hogy eltátja az ég a száját. Tessék, mi van, mert mi közöm van nekem ez a sumér? Antan ténusz szóraka, ténusz szóraka, tikitaka halabala bambusz. Mi ez? Gyerek halandzsa. Ne! Sumérul van. Kelj fel, fény, s győzd le a sötétséget. Gyerekek őrizték meg, több ezer éven keresztül. Mit csináltak? Igen, búj, búj, zöld ág, zöld levelecske, nyitva van az aranykapu, csak bújhatok rajta. Tessék, mit csinálunk aranykapun? Bújkálunk? Mi? 2 évvel ezelőtt egy amatőr csillagásztól tudom meg. Tudod-e, hogy mi az a csillag ott fönn? Na, tudom, a fiastyú. És tudod-e annak a magyar népi nevét? Na, mi az? Aranykapu. Tessék, ezt máshogy plejádoknak hívják. Igen, azon a síkon mozog a mi bolygórendszerünk. És azon keresztül lehet átmenni már. Tessék, mi van? Titkok vannak a magyar kultúrában. Titkok. És ha ezt a kultúrát elengedjük, akkor kicserélik, és más lesz belőle. Szótagolva nem olvasnak úgy. Pedig egyéniség. Egy én is ég. Egy én is ég. Mit csinál? Ég. Tüzet viszek, nem látjátok. Tűz van mindenkiben. 36,5 fokos tűz. Ez élteti azt a csodát, amit életnek hívnak. Amire vigyáznunk kell. De mi nem vigyázunk. Nem akarunk rá vigyázni, hanem csak fogyasztunk, fogyasztunk, fogyasztunk. Úgy mondja ezt Molnár V. Józsi barátom, hogy egyfolytában farsangol a világ. De nagy lesz a bőtje, de nagyon nagy. Mert tetszik tudni, milyen az a torkos csütörtök, amikor telezabálja magát az ember, és akkor jön utána mindenki belőle. Na, ugyanez be fog következni. Nem én mondtam, az öregek, akik ilyeneket írnak. Mert ha az ember elmegy külföldre, és az, ott olyan emberek ülnek, akik nem beszélik ezt a nyelvet, honnan gyűjtél? Mondom, Magyarországon. Azt se tudják, hogy honnan gyűjtem. És akkor elénekelek egy kis dalt, amit ott, az esztenában, a gyimesekben, Erdélyben tanultam. Kicsi madár, hogy tudsz élni? Jaj, te nem tudsz beszélgetni. Lám, én tudok beszélgetni, mégis alig tudok élni. Engem az ég megátkozott, mikor ha világra hozott. Azt az átkot mondta riám, ország, világ legyen hazám. Hogy se legyen maradásom, csipke bokorra szállásom. Hogy se legyen nyugovásom, csipke bokorra szállásom. Azt a dalt, ha elénekelem, akkor azt mondják, hogy nagyon szép lelkű nép élhet ott, ahonnan te jöttél, akinek ilyen szépek a dalai. És akkor én kihúzom magamat, és hálát adok a jó Istennek, hogy ide születtem kertek közé. Tündér Ilona aranykertjébe, mert ott vagyunk, itt más ízű a gyümölcs, itt más ízű az étel, más ízű a szó, olyan tüzesek a jeányok, mert háztűznézőben megyünk. Tüzesek a boraink, tüzesek az ételeink. Ez itt nem akármilyen hely. Ha hévízen vagyunk, tüzes a víz, amit följön. Itt a legvékonyabb a föld kérge. Itt csak 30 km vastag, máshol 90. Bárhol lefúrunk, jön a meleg víz. Jön, igen, igen, igen. Tűzhányok sora. Irodköltől egészen Tokaji. Itt a nagy törésvonal. Ott van mellette a Bál, meg az Áton. Bál istenség, tűzistenség, Áton a fényistenség. Bál, Áton. Hangok, igen, hangok. Hangok, amik rejtve vannak a mi nyelvünkben. És hiszek benne,
hogy rend lesz egyszer. Rend lesz egyszer, nagyon nagy, régi, égi rend. Olyan rend, ahogy mondják, miképpen mennyben, úgy a Földön is. Mert analógia van. Bennünk van a csillaglánc. A lánclánc, Eszterlánc. Eszter, Stern, Sztár, csillagot jelent. Csillaglánc. Ott csillagok vannak kint, bennünk is csillagok. Az a kromoszóma lánc, amitől kicsoda valaki. Ahogy van az a lánc együtt. Igen, rend van. Hatalmas rend van a világban. Ennek kéne megfelelni. Aztán közben azt mondják, hogy a múltat végképp eltörölni. 70 éven keresztül tanítják az embereket. Aztán most hajtják végre. Vigyázzanak, kentek! Hát én megírtam ezzel az ellendalt. Van benne egy sor, hogy tiszteld a múltat és éltesd tovább. Mert különben baj van. Ha majd nem lesz a lelkekben sötét zavar, akkor benned is megszólal újra a dal. Tudom, felismered majd a harmóniát, velem éneklette is a lélek dalát. Ami milliók hirdetik a nagy állítást, de majd elfárad egyszer a gőgös világ. Tudom, sarkára áll majd és együtt kiállt, tisztelni fogja a lélek szavát. Hát tiszteld a múltat és éltesd tovább, úgy nem tévedsz el, látsz még ezer csodát. Ha majd Tartáosznak szolgálsz a sorsod talán, hát éltesd a szépet, a harmóniát. Hirdethet káoszt az egész világ, én akkor is éltetem a harmóniát. Támadhat ellenem az egész világ, én örömhírt hoztam a lélek dalát. Ha már nem lesz a lelkekben sötét zavar, akkor benned is megszólal újra a dal. Tudom, felismered majd a harmóniát, velem éneklette is a lélek dalát. Tudom, felismered majd a harmóniát, velem éneklette is a lélek dalát. Hátra az égi kaszában, táncol a lég közepén. Fényes a háza, aranya táncol, táncol a lég közepén. Nekem is lesz házam az én lámban, amiről álmodom én. Felépül a házam a földi hazámban, a két kezemben csinálom én. Holdnak a ház az égi hazában, táncol az ég peremén. Ezüst a táncol, fényes a házad, táncol az ég peremén. Neked is a század az én hazámban, amiről álmodom én. Felépül a házam a földi hazámban, a térkedemben csinálom én. Antantes, soratantes.
Hív le a fáról, az égig élő fáról, elvarázsolt váladat. Az almává varázsolt álombeli házat teremts meg önmagad. És neked is a század az én hazámban, amiről álmod még. Felépül a házad a földi hazámban, a két kezemben csinálom én. Becsülését ennek a jó népnek. Add Uram vissza a tisztességet ennek a jó népnek. Add Uram vissza az igaz hitét ennek a jó népnek. Add Uram vissza az önbecsülését ennek a jó népnek. Mert ég szülte a földet, föld szülte a fát, fa szülte ágát, ága szülte bimbaját, bimbaja szülte virágát, virág szülte Ilonát, Ilonát a tündért, tündér Ilonát, ennek a földnek egyetlen birtokosság, tündér Ilonát. Lehet rám mondani, 7 kerek esztendőt már megértem, az a 70. 7 kerek esztendő. És rájöttem sok mindenre. Azt mondják, hogy beszélhet ez a, már össze-vissza a nagy öreg. Bölcsőtől még az ember bölcs lesz. Bölcsőtől a bölcsig. Ott van benne a nyelvünkben minden tanítás. A tanya, az a tan és az anya. Igen, ahol az anya tanította az életre a gyermeket. Melyik növényhető, melyik gyógyító, hogy kell élni, hogy miből lehet mit csinálni, mindenre megtanította. Én azt tanultam az általános iskolába, hogy a tanya az a gümőkor melegágya, és el kell dózerolni őket. Hát igen, el is dózerolták. Igen. Igen, pedig ott sok gyerek volt, és vidámak voltak. A Klebersberg Kuno idején, a Horthy Miklós idejében, a tanyasi iskolákban, egy évben 100 verset tanult meg egy gyerek kívülről. Ma mennyit tud? Tud egyáltalán magyarul? Mindenféle más hottentott a nyelvre tanítják. De olyan gyorsan beszél már, hogy nincs ideje beszélni, belenézni a társa szemébe, megfogni a kezét, és játszani. Valahol valami elhibázott. Olyan elhibázott, amiben nekünk kell majd utat mutatni. Igen, Tündér Ilona aranyo földjéből. Igen, lelkileg meg kell újulni. Lelkileg. Mert a lélek az örök. Az örök. Mindenki viszi magával. Hoztas, viszi. Viszi, és örökké élünk. Ez a hely, ez a föld, ha belegondolnak, ez egy csodálatos dolog. Ez egyfolytában énekel ez a bolygó. Jéghideg világűrben megy egy golyó, ahol minden pillanatban valahol hajnal van, és kezdenek a madarak énekelni. És énekel, énekelve röpül a jéghideg világűrbe. Mert szeret élni. Szeret élni. Nekünk is az kellene. Ez a szó, hogy szeretet. Sok éve már, de
egy pillanat, tudom, nem felejtem el, soha én nem szerettem. A holdnap fénye, igen, ő volt, igen, ő volt, aki láttam, akit én szerettem. Már máshol élek, ahol ő nem jár, de néha egy percre újra rám talál. Mert bennem ég az a pillanat, mikor átölelt először, akit én szerettem. Újra rám talál, mert bennem ég az a pillanat, mikor átölelt először, akit én szerettem. Mert bennem ég az a pillanat, átölelt először, akit én szerettem. Ezt a dalt annak idején Katona Klári vitte sikerre. Megnyerte Vélelen Gyalországban azt a fesztivált, ami után nagyon sok-sok fesztivált nyert meg sorba-sorba, és elindult a pályáján. Nagyon régen volt. 1974 talán. Belül. Hát ez az energia, amiből lettünk, nagyon-nagyon fontos. És erre tanít az a régi-régi nyelv. Ez engem egy barátom akkoriban a 70-es években azt mondta, hogy ünnepeld meg a sumér birodalomnak, a fennállásának nem tudom hány ezredik évfordulóját egy dallal. Na, hagyjál engem békén a hülyeségeddel. De ez az Andantenus, mondom, nem, az gyerekhalancs, csak kiszámolod. Nem, sumérul van. Jó, rendben van, mit csináljak? Szóval ott van ennek a megfelelő darabja, a Búj-búj zöldág zöld levelecske. Tedd bele ennek egy szavát egy dalba, és meglátod, hogy tudat alatt emlékszik az egész népre. Mit csinálja? A gyerekeim, senki nem tudta, a társaim se tudták, a zenekarom se. Megcsináltuk a dalt, felvettük, egy hét alatt felment a slágerlistára. És azóta is, azóta már volt, hogy összeadtam Véle ifjú párt. Csoda volt, mert 4 éves korában itt ült a térdemen is, énekelte ezt a dalt, és akkor, amikor igent mondott a férjének, akkor én el voltam dugva a konyhába, a lakodalomba, és előgyűjtöttem mindnász ajándék. Alig bírtam végig énekelni, mert úgy bögtünk mind a ketten, mint a kisfiú. Hát, az úgy van jó. Tessék csak hallgatni a varázsdalt! Zöld lebelecske, fa lebelecske, már lap téged, tavasz lesz már. Szőke leányra, barna legégre, szerelem tündér, tápa pár. Nem az a jó, ha szeretnek téged, csak az a jó, ha te is szeretsz. Nem az a jó, ha szeretlek téged, csak az a jó,
hogy te is szeretsz. Táncol a lányka, fordul a párja, tavaszi réten, íg a tánc. Szőke leányra, barna legényre, szerelem tündék, tánc alá. Nem az a jó, ha szeretnek téged, csak az a jó, ha te is szeretsz. Nem az a jó, ha szeretlek téged, csak az a jó, ha te is szeretsz. Szép leányka, légy a párom, erre kérlek téged. Boldog lennél itt el nékem, ha szeretnélek téged. Köszönöm. Hát igen, nagyon egyszerű. Mindig tanítottam ezt a dalt sok-sok éven keresztül óvodákban, kicsi gyerekeknek. És mondtam, hogy őrizzétek meg ezt, és súgd a fülébe annak, akit a legjobban szeretsz. És meglátod, hogy varázslat történik. Csak ne add oda olyannak, aki nem érdemes rá. Hát, igen, varázslat. Ebből lenne a világ, akkor jó lenne. Valamikor úgy indultunk, igen, úgy hívták, hogy hippi mozgalom, igen, virágmintás nadrágban. Nem, milyen volt? Aztán rájöttünk, hogy hoppá, útközben kisiklott valami, de nagyon, nagyon-nagyon kisiklott. Igen, van nekem egy előadásom, úgy hívják, hogy a teremtő hang, az erről szól, de ebben most nem megyünk bele, hogy a hanggal történik a teremtés. Mondtam, a írásban, a Bibliával. Igen, azzal történik. És minden rezgés, és hogyha rezgésekkel visszaélnek emberek, akkor azzal befolyásolni lehet a világot. Hát, ma ilyen dolgokkal lehet tenni, de én hiszek abban, hogy visszatér a dolog. Amikor is nagyon-nagyon hirtelen jött egy nagy hideg, egy márciusban, én mentem Békés Csabára a színházba, a Kőszívember fiaihoz írtam zenét, amiben most is muzsikálok, most Budapesten az új színházban adjuk elő, ugyanabban a rendezésben. Akkor abban a nagy hóesésben, ami percek alatt beborította az országot, egyedül fönn egy szobában ültem a gitárommal, és megszólalt kinn a harang. És írtam egy dalt. De nem ezzel a gitárral, hanem egy másikkal, ami máshogy van hangolva. Az utcán fújdogál a szél, a hideg havat messze fordja szét. Harang szóval távol messze száll, azt üzeni, hogy messze még a nyár.
de megfogantná az a pillanat. Ott van lenn a hideg holat, földben nyugszik most még az a mag, benne az ígéret, hogy lesz még új tavasz. Isten anya, hallgass meg szavam, engedd meg, hogy éljünk boldogan. Jön le a szívünkről a jég, s távozzon a lelkünkből a tél. Boldog asszony, drága jó anyám, ha velünk vagy, a tér a nyár, szívünk tüze újra melegít, benne az ígéret, hogy a szeretet örökre visszatér. Asszony, drága jó anyám, ha velünk vagy, visszatér a nyár. Hitünk tüze újra melegít, s benne az ígéret, hogy a szeretet örökre visszatér. Muzsikus, ideálista ember vagyok, és hiszek, nagyon erősen hiszek. Amiben hiszek, az tudom eretnek gondola. A magyar misében fogalmaztam meg, hogy vízpartján, az ég alatt, tűz mellett a földön. Ezen négy elem az a kereszt, amin az ember itt a földön élhet vele. Mind a négy elem ott van bennünk, és ha bennünk van az ötödik, a szer elem, akkor valóság lesz belőlünk. És éltetjük azt a törvényt, amit ránk hagytak. Az élet igenjét. Mert ige. Onnan föntről, ha leírjuk a három betűt, hogy ige, akkor az ott tükröződik a vízen. Úgy van égi, ott az égi, és ott lenn ige. És mi azt mondjuk, hogy igen, mi hiszünk. Hiszünk mindenben, abban az életben, amit ránk hagytak eleink. Mert a szépben hiszünk. És mi az? Van édesapám, nagyapám, dédapám, szépapám. A szép az a régi, ami nagyon régi, az a szép. A mi nyelvünkben az a szép. És mi megpróbáljuk ezt tartani. Én gyerekkoromban nem musicaleken, meg nem rock zenén nőttem fel, hanem daljátékokon. Daljátékokon, amiket lehetett fütyülni, meg megjegyezni a dallamjait, és emiatt én is daljátékot írtam. Megkaptam a jó Istentől azt a kegyelmet, hogy én ezt a Mária Remetei templom kertben
Már negyedik esztendeje, vagy ötödik esztendeje, hogy bemutattuk. Ez pedig az ég ígérő fa. Ég ígérő fa azért ígérő, mert ígéret van benne. Az ég ígérő fa a magyarság legősibb rendje, ahol a szegény legény az feljut a tetejébe, és nem egy süsű a sárkány követ körte zabáló, ne. Nagyon okos és hétfejű, és mindent meg lehet tőle tanulni. Ez a rend. Az égben rend van. És azt meg lehet tanulni, és le lehet visszahozni ugyanoda arra a helyre, ahonnan elindult a legény. És még megkapja a tátos csikót is hozzá, na meg a királylány. Hát mi ezt bemutattuk ott a szabadtéri oltárnál. Több ezer ember volt ott, nem kértünk érte pénzt. Nem volt ilyen. Sőt, a vihar, és megengedte, hogy lejátsszuk. Utána történt csak. A végén a menyegzőt tartottunk, mint a mesében. Abban írtunk egy dalt. Egy olyan dalt, ahol a rendről beszélünk. Én hiszek abba, hogy visszatér az égi rend. Nem véletlenül mondtam, ami a vitézi rendnek a jelszava, hogy hiszek egy Istenben, hiszek egy hazában, hiszek egy isteni örök igazságban, hiszek Magyarország feltámadásában. És ezt is ezért ezt a dalt is valahol emiatt írtam. Legyen újra rend a földön valahárod, érjen vissza a földre a tündéri világ. Legyen újra rend a földön valahárod, érjen vissza a földre a tündéri világ. Nyíljon ki az ég és áradjon a fény, hirdesse a törvényt minden virág. Legyen újra rend a földön valahára, térjen vissza a földre a tündéri világ. Jöjjetek földiek, jöjjetek égiek, daloljon belünk együtt minden tét. Hát legyen újra rend a földön valahára, térjen vissza a földre a tündér virág. Legyen újra rend a földön valahára, térjen vissza a földre a tündér virág. Nyíljon ki az ég is, áradjon a fénye, hirdesse a törvény minden virág. Legyen újra rend a földön valahára, térjen vissza a földre a tündér virág. Hasadjon szét a sötét, áhadjon ránk a fény. Legyen újra minden igaz, hasadjon szét a sötét. Legyen újra minden igaz. Hát legyen újra rend a földön valahára, érjen vissza a földre tündéri ház. Legyen újra rend a földön valahára, érjen vissza a földre a tündéri ház. Nyíljon ki az ég, s áradjon a fénye, hirdesse a törvény minden virág. Legyen újra rend a földön valahára, érjen vissza a földre a tündér virág. Új-új szörnál.
nyitva van az aranykapu, csak bújjatok rajta. Andantés, szóra kötés, szóra kötik, köszönöm szépen. Én más, remélem senkit nem bántottam meg. Nem mondtam olyat, ami esetleg valakinek bántotta volna a lelkét. Én nem énekelek playbackről. Nem használom a technika vívmányait. Na, csak éppen ami szükséges. Úgy érzem, hogy a természetes világhoz a természetes hangok valóak. Nem bántom őket, akik azt használják, tegyék. Tegyék, csak az embereket féltem. Féltem a lelkeket. A lelkeket féltem, mert azok nagyon nagy bajban vannak, mert éhesek. Éhesek a harmóniára. Éhesek arra, hogy úgy szólítsák meg őket, ahogy édesanyjuk szólította, vagy édesapjuk, vagy a testvérük. Úgy, ahogy azt mindig is tették a Földön. Én jártam a Földön muzsikának köszönhetően, hála a jó Istennek, mindenfelé. Elkerültem a Föld túloldalára, kétszer is Ausztráliába, Amerikába, Kanadába, Szovjetunióba, Svédországba, Németországba, mindenfelé. Jártam, de én nem szeretek ott lenni. Szóval olyan az a dolog, hogy ott vannak a külföldi magyarok, körbevesznek, nagyon szeretnek minden, de a végén kiderül, hogy de jó, hogy ott van neked a visszafelé szóló repülőjegy a belső zsebedben. Kiderül, hogy sok a részlet, gyerekek már nagyok, nem akarom itt hagyni őket, de oda vágyok vissza. Oda, oda, oda. Oda, ebben a Kárpátnak az ába, ebben, amit a hegyek körbevesznek, és ahol más ízű a gyümölcs. Igen. Én két hétig el vagyok, aztán utána megnő a telefonszámlája a tulajnak, szóval nem. Kezdek már, nem bírok magamnak. Én honvágyas figura vagyok, úgy hívják ezt. Amikor hazajön a repülőgép, ott a dobogó kő fölött, amikor bejön, még a könnyem is kicsordul, hogy hál' Isten, újra itthon vagyok. Ott, ahol értik az én nyelvemet. Szerelmes vagyok ebbe a földbe, amíg csak élek. Ha megtart a jó Isten is hívnak, mondom tovább a magamét. Úgy, ahogy ezt idáig is tettem. Írtam róla egy dalt, amerikai volt a példa, Bruce Springsteennek hívják az urat, és az volt, hogy I was born in USA! Amerikában születtem. Óriási ötlet, én is írok egy ilyet. Itt van, itt tessék, francsolj! Öreg apám megőrizte, édesapám megbecsülte, édesanyámtól tanultam a magyar nyelvet én. Ennek a földnek ékessége, az én hitem hirdetője, szép nyelvennek száz virága nyíjjá büszkén. A világ az én szerelmem, Magyarország, szép szerelmem, ez az ország, a virágok piros, fehér, zöld.
szép szerelmem, Magyarország, szép szerelmem, ez az ország, áldott legyen mindig ez a föld. Ha megkívánják szép virágát, letörhetik arany ágát, letörhetik, de nem bánom, mert újra kihajt a virágomat. Én szerelmem, Magyarország, szép szerelmem, ez az ország, a virág az tíros, fehér zöld. Szép szerelmem, Magyarország, szép szerelmem, ez az ország, áldott legyen mindig ez a föld. Süss fel nap, fényes nap, van egy lyukas nadrágom, volt is rajt 13, ég alatt hálog, jobb időket várok. De szeretlek, nagyon szeretlek, igen, szeretlek, nagyon szeretlek. Ezt adni neked egy föld nevű bolygón, Európa kellős közepén, a Kárpát hazában. Mindörökké magyar földön, egy szágitára, egy béla nevű ember, Hévízen, szágitára, kit apja után Kolcsvainak nevezik. 2017. októberében. Köszönöm szépen! Köszönöm! Köszönöm! Köszönöm szépen! Nagyon szépen köszönöm a szíves hívást, és még jobban a fogadtatást, és én remélem, hogy máskor is valahol találkozunk. Ha megtart még a jó Isten, aztán szól a hangom, meg nem felejtem el a szöveget, meg nem kavarom össze. Szóval, ha nem jön rám, nem tör rám a kór. Szóval, vigyázok rá, kérem a jó Isten. Én mindig egy dallal szoktam befejezni. Egy fohásszal. Oda a nagy teremnek a tövéhez. Ahogy mondja a mi nyelvünk, a terem tőhöz szól. A mindenség tövéhez. Mert azt onnan tudja, mi nyelv, kimegyünk, látjuk, hogy sötét, csillagok vannak rajta, és azokra azt mondjuk, hogy ég, ott fenn, ég, ég, ég. Ugyanúgy mondjuk, mint ahogy a gyertyalángja, ég, két hang. Igen, honnan tudjuk, hogy az ott mind olyan, mint a nap. Hogy tényleg tűzből van. Tényleg ég az ég. A mi nyelvünk tudja. De honnan? Csak akkor, az én fejem szerint, ha keresztül rőtt rajta. És tudja, hogy az ott tűzből van. Hát így én oda szólok fel fohászommal, és tudom, hogy érti a nyelvem. A teremtő. A teremtöve. Legyen úgy, mint régen volt. Legyen úgy, mint régen volt.
Hogy ne legyen a magyarnak, hogy ne legyen a magyarnak, sem dolmányán, sem jó hírén, semmi folt. Legyen úgy, mint régen volt. Legyen úgy, mint régen volt. Hogy ne ártson a magyarnak, hogy ne ártson a magyarnak, sem a Duna, sem a Tisza, sem az Olt. Legyen úgy, mint régen volt. Legyen úgy, mint régen volt. Adjon Isten a magyarnak, adjon Isten a magyarnak, két kezével boldog égből minden jót. És legyen úgy, mint régen volt. Úgy legyen, a magyarok jó Istene megsegít bennünket.